Sziasztok! Mondanék egy pár szót így az utolsó felkészülési hétbe érve az AKG és öko támogatások beadása előtt. Inkább már csak ilyen zárszóként, hogy mi az, amit össze kell szedni jövő hétig, meg mit kell végig gondolni. Az első és legfontosabb az, amivel még most is sokan hívogatnak, olyanok is, akik korábban AKG-ztak és most nem feltétlenül szeretnének. Nem kell rajta gondolkodni. Nem azért, hogy mindenkit rábeszéljek, de az utóbbi 3 évben ugye nagyon sok termelővel voltunk kapcsolatban, és hát bejött ez a 2 aszályos év, meg árgondok, meg egyebek. Gyakorlatilag a legtöbben az AKG-s összeggel tudtak kijönni egyáltalán nullában. Most innentől kezdve, hogyha valamiért plusz pénzt lehet elérni, meg plusz támogatást lehet fölvenni, ami hát nem a világ vége, meg lehet vele kicsit játszani, lehet előre tervezni, akkor én úgy gondolom, hogy ez nem az a dolog, amin annyira gondolkodni kell. És akkor itt szokott jönni a kérdés, hogy de mi van, ha mégse tudom csinálni, meg nem felelek meg egyebek, meg hogy a másik kedvencem, erre majd külön ki is térek, hogy nekik sok volt, sok az adminisztráció, stb. Az első esetben, hogyha mégse jön be a dolog, és szankciót kapsz, akkor mire kapsz szankciót? Az AKG-s vagy az ökós összegre. A területalapút attól függetlenül kapni fogod. Tehát magyarul mit veszíthetsz? A beadást, a beadásnak az árát elveszítheted, ez változó szaktanácsadónként, szaktanácsadó cégenként változik, én a saját árunkat tudom mondani, hogyha velünk adatot be, akkor azt a 150 000 forint nettó összeget bukod el. Mit buksz még el? A területmérésnek a költségét, hogyha kiméreted a területeket, ez megint nagyon változó áron van. Ez nálunk 800 1000 forint per hektár költségen fut. Ez bukod el, hogyha nem jön be az egész, meg azt bukod el, hogy meg sem próbáltad. Nagyon sok olyan ügyfél van most is, ahol már alapból tudunk azzal kalkulálni, hogy nyilván most kint van már a területen a búzája, kint van a repcéje, tudjuk azt, hogy tavasszal nem lesz meg neki a 20% szálas vállalás, tehát az első évben nem fog megvalósulni a vetésszerkezet, tudunk a szankciókkal kalkulálni, tudjuk, hogy ebben az esetben a jövő évi vállalásai nem teljesülése alapján több mint a felét el fogja bukni az első évi támogatásnak, az első évi AKG támogatásnak, de ősszel el tudja vetni a lucernát, ősszel már tud a vetésszerkezettel foglalkozni, onnantól kezdve következő évtől meg lesz minden, és hát jóval magasabb összeget fog kapni, mint most a terület alapúért. Még első évben is, tehát még a szankciókkal számolva is, viszont ha bekerül az AKG-ba, akkor már jó helyen lesz, már lesz neki ennyi plusz, amivel tud számolni. A másik kedvenc kérdésem, vagy észrevételem, amit ugye az előbb említettem is, hogy azért nem akar indulni, mert sok a teher, sok az adminisztrációs teher. Minden esetben sok az adminisztrációs teher. Tehát fölveszed a területalapút, akkor is kell gazdálkodási naplót vezetni, akkor is kell gazdálkodási naplót benyújtani. Fölveszed az AÖP-t, akkor is kell jelentéseket tenni az egységes kérelemben. Az AKG mennyivel jelent plusz többletet? A tápanyaggazdálkodási tervvel, bár azzal sem, mert ugye Magyarország területének szerintem már a 70-valahány % a nitrátérzékeny, és nitrátérzékeny területen is kell a tápanyaggazdálkodási terv. Tehát még ez se feltétlenül jelent többlet terhet, mert szinte mindenhol egyébként is kötelező, meg 1-2 jelentéssel jelent többet, talán egy picit jobban előre kell tervezni a következő 5 évet, de
nem az AKG jelent többletadminisztrációt önmagában, hanem alapból már minden támogatásért többletadminisztráció kell. Nem ez jelenti azt a plusz stresszfaktort, vagy nem szabadna, hogy ez jelentse azt a plusz stresszfaktort, ami miatt egy ekkora támogatástól szándékosan elszakítanátok magatokat, vagy annak a lehetőségétől. Én nem látok olyan tényleges indokot, azon kívül, amit mondjuk ültetvényesektől hallok, hogy kiöregedett az ültetvény, nem akarja újra telepíteni, inkább kivágja és föladja. Ez tiszta sor. De hogy ezeken kívül nem nagyon hallottam olyan indokot, ami megalapozta volna azt, hogy nem akar ebben a következő 5 éves ciklusban részt venni. Én azt látom, hogyha ez a tendencia folytatódik, a klímaváltozás, a kiszámíthatatlan időjárás, a nagyon alacsonyra nyomott árak, a toxin problémák, stb. Tekintetében, akkor bizony a következő 5 évben is ezek a plusz támogatások lesznek azok, amik hát sok termelőt talán kihúzhatnak a csávából. Jó, erről igazából többet nem szeretnék mondani. Nyilván a döntést a gazdálkodó kell, hogy meghozza. Mi ebben maximum csak a saját tapasztalatunk és látásaink alapján tudjuk irányítani, segíteni, hogy tényleg minél kevesebb legyen a szankció, minél többet lehessen belőle kihozni, és összekészíteni és segíteni a beadást. Mi kell a beadáshoz? Területmérés. A területmérés nem feltétlenül fontos, mert elegendő az is, hogyha a területeknek az EOV koordinátáit gyakorlatilag kézzel föl lehet vinni. Milyen területmérés kell? 1 méteres pontosságú, hogyha az előző AKG ökó tudta ezt, akkor azt is vissza lehet tölteni, és elfogadják. Területmérési jegyzőkönyvet most nem kérnek. Nagyon egyszerű és nagyszerű megoldás. Van olyan ügyfelünk, aki megcsinálja magának, ugye alapból is RTK-s traktorral dolgozik, abban tökéletesen benne vannak a térképek, azokat letölti, és teljesen megfelel minden kritériumnak, el kell, hogy fogadják. Mi az, ami kell még a beadáshoz? Kell az, hogy az előírás csoportokból kiválaszd azokat a gyakorlatokat, amiket te meg tudsz valósítani. Érdemes hozzánézni a szankciós táblázatot, és a szankciós táblázattal együtt tervezni, együtt nézegetni ezeket. Hogyha olyan felmerül, amit egy-egy táblán nem tudsz megvalósítani, akkor el kell gondolkodni abban, hogy 2 vállaláscsomagot hozol létre. Ez alapján erre van lehetőség. Hogyha ilyenben kell segítség, akkor mi például megbeszéljük ezt is az ügyfeleinkkel, hogy akkor mi az, amit még ebbe a csoportba, abba a csoportba be lehet vinni, mik a buktatók, amire érdemes például odafigyelni, az most pénteken kijött ugye egy módosítás. A módosításnak az értelmében a fémzárolt vetőmagos vállalást az csak olyan ketekben lehet teljesíteni, ahol az 5 év alatt legalább egyszer történik is vetés. Tehát magyarul itt már azok kiestek, akik például az előző AKG-ban létrehozott lucernai zöldugar táblákat vitték volna tovább a következő 5 évbe feltörés nélkül, azok ezekre a ketekre nem tudják vállalni ezt a vállalást, vagy pedig előre terveznek és beterveznek egy feltörést és egy vetést ezekre a területekre is. Ugyanígy érdemes végig gondolni a középmélazításnak és az istálótrágyázásnak is a vállalásait. Ezekből nagyon sok mindent meg lehet csinálni tavasszal a vetések előtt, és ugye ott az lesz, hogy az egységes kérelem beadása után 15 napig lesz lehetőség ezeket lejelenteni, vagy magával az egységes kérelemmel együtt, ahogyan eddig is. Tehát ott nem él az a 15 napos jelentési kötelezettség, ami egyébként megszokott az AKG-ban, hanem majd a kérelemmel együtt lehet ezeket jelezni, hogy ezek már megtörténtek, és végig kell gondolni a szármaradványok leforgatásának is a kérdését,
ugye a szálas pillangós takarmánynövények esetén, tehát a lucerna föltörésre nem fogadják el a melléktermék leforgatást, azt nem minősítik annak melléktermék leforgatást, csak olyan növényekből lehet jelenteni, ahol vannak szalma és szármaradványok, tehát ezekkel is számolni kell. Ezért is egy jó csoportosítás például az, hogy az olyan keteket, ahol többségében ilyen növények, lucerna, zöldugar vannak, azokat külön csoportba tenni, és azokra ezeket nem bevállalni. Érdemes még számolni azzal, ami viszont egy nagy könnyebbség szerintem az előző AKG-hoz képest, hogy most a zöldugart nem fogják fedvényesíteni. Az előző 3 éves ciklusban az volt, hogy csak az első éven vethettünk zöldugart, és az végig fönt kellett tartani ugyanazon a területen. Most ilyen előírás nincs, most szeptember 30-ig kell, hogy a zöldugar a helyén legyen. Millióféle lehetőség van, mert nagyon bőlére eresztették a zöldugaros mellékletet. Kicsit vicces is, mert benne vannak olyan növények is, ami számomra fölfoghatatlan, hogy egy zöldugarba hogy kerül bele, de nagyon sok lehetőség van arra, hogy azt az 5% zöldugart létrehozza a gazdálkodó, és minden éven tehető máshová. Tehát a vetésszerkezetet sem kell úgy végig gondolni, hogy most tavasszal elvetni, és végig ott legyen valami, hogyha vannak olyan területek, amik amin időközben változtatni szeretnétek, akkor is nyugodtan be lehet ezt vállalni, mert tudjátok másik táblára tenni ezeket a vállalásokat menet közben. Nem kell, hogy végig ugyanott szerepeljen, és a másik, amire meg szeretném még felhívni a figyelmet, ugye mindig lucernával példálózok én is, mert hogy ez a megszokott, de azért a szálas fehérje esetén is van egy melléklet, egy egyoldalas melléklet választható növényekből. Ne feltétlenül csak lucernába gondolkodjatok, főleg az olyan helyeken, ahol nem vált be, tehát ahol homokos, aszályos, kikopik még az is, akkor ott választhatok mást. Ha kell, akkor a szaktanácsadótokkal megbeszélve, hogy mi lehet az a növény, ami esetleg jobban bírja azt a területet. A zöldugar választásnál lehet úgy is gondolkodni, hogy a zöldugart meg lehet feleltetni szálas fehérjének is, tehát hogy ilyen szempontból is végig lehet gondolni, és akkor ugye megint jöhet még egy plusz támogatás rá. Ültetvények esetén nagyon fontos, de jó, hogy eszembe jutott, hogy az ültetvények esetén még a beadás előtt tisztázzátok le a megyei illetékes kormányhivatalnak a földművelés ügyi osztályán, hogy ott milyen adatokkal szerepel az adott ültetvény. Ugye oda kell bejelenteni az ültetvényeket. Előfordul, mert megesik, hogy kicserélésre került az első telepítés után az ültetvény, és elmulasztotta a gazdálkodó lejelenteni a cserének a tényét, és még a régi adatokkal volt bent az ültetvény, azt igazolta vissza a kormányhivatal az MVH megkeresésére, hogy egy 30 éves ültetvényről beszélünk, holott egy 8 éves friss telepítés volt. Nyilván ez már egy macera utána elfogadtatni az igazunkat, ezért még most legyetek szívesek utána járni annak, aki ültetvényen indul, hogy a földművelésügyi osztályon milyen adatokkal szerepel a gyümölcsültetvényetek. A tőszám adatok nagyon fontosak, mert ugye az alapján tudtok extenzívbe vagy intenzívbe indulni, illetve nagyon fontos a telepítésnek a kora, meg az elmulasztott lejelentések, tehát hogy elmaradt annak a lejelentése, hogy itt egy ültetvény létesült, azt most még meg lehet tenni. Ez fontos elvégezni azért, mert az AKG és az öko beadásakor ezeket nem tudjuk lenyilatkozni, ezt majd a két hivatal egymás között fogja lemecselni, tehát nem az fog számítani, hogy mi mit mondunk, hanem az, hogy a hivatal mit mond, az egyik hivatal mit mond a másiknak. Igazából ennyi volt még, ami szerintem nagyon fontos ebben az egy hétben. Hogyha van még kérdésetek, akkor írjátok meg nekünk a megszokott e-mail címünkön. Igyekszem mindenkinek válaszolni. Ha más nem, akkor még ilyen tutoriál videókat, nem jó szó ez erre, de ilyesmit még tudok készíteni, és akkor abból talán mindenki tanul.
Hát sikeres felkészülést kívánok, hogyha még szeretnétek velünk indulni ezekben az 5 években, akkor is írjatok nekünk e-mailt, és visszahívunk. Sziasztok!